és nyilván mindannyiunk büszkesége a Mercedes, amely szerintem a Daimler-Benz nélkül nyilván nem történhetett volna meg, de a magyar kormány személy szerint Gyurcsány Ferenc mindenképp kellett hozzá. Hozzátéve azt is, hogy a kecskeméti önkormányzat is derekesen helytált, és amit meg kellett tenni, megtették, velünk együtt ellenzéki és többségi képviselőkkel. Én arra szeretném biztatni Magyarországot, hogy ne elégedjen meg a ma verebeivel, hogy akarjon sokkal többet, hogy ne elégedjen meg azzal, hogy bár ebben a megyében lehet, hogy vannak szimpatizálásai a javaslatnak, hogy nagy nemzeti ideák helyett nekünk elég lesz annyi is, hogy otthon engedély nélkül főzhetünk pálinkát. 21 néhány évvel ezelőtt egy bátor fiatal ember állt a Hősök terén, és sokak szívét megdobogtatva szabad, független Magyarországról beszélt, amelynek van jövője. 20 évvel később ennek az embernek Magyarország helyett a pálinka cefréje jut eszébe. A mi tagadás nem túl felemelő gondol. Itt vagyok, drágám. Itt vagyok.